Üdv! Ebben a videóban a portréművészetről beszélek nektek egy képem kapcsán. A nevem Bónyai Barbara, vizuális művész és interdisziplináris designer vagyok, és szentül hiszek a művészetben. Egy távoli ismerősöm kérésére rajzoltam ezt a pasztelportrét 2018-ban. Az alkotói folyamat során leginkább egy régi kopott fényképből és ismerősöm reakcióiból tudtam kiindulni a hasonlóságot illetőleg. Több fényképet is kaptam a modellről, tehát valamelyest úgymond körbejárható volt a karakter az életének különböző korszakaiban. A választásom egy 60-as, 70-es években készült fotóra esett, amelyen a modell élete aranykorában egy megterített asztal mellett, poharát kocintásra emelve vidám nyári hangulatban ül egy teraszon. Arra gondoltam, hogy ő maga és családtagjai is talán szívesen őrzik meg ezt az önfelett hangulatot, és a képpel boldogságot csempészhetek életükbe, egy ilyen örömteli emlék lenyomatával, hogy talán ők is szívesen megállították volna az időt abban az élet örömet sugárzó pillanatban, melyet a kép ábrázol. Az animációból jól látható, mennyire apró részletek milyen nagy hatást keltenek egy arcon. A legapróbb változtatások is szinte egy teljesen más embert ábrázolnak, ha jól megfigyeljük. Szeretem a portrékat, mert az ember lelkét, lényének eszenciáját lehet megragadni általuk. A portré lehet realista, groteszk, torz, kritikus, humoros vagy idealizált is. Ennél a portrénál azt vettem figyelembe, hogy a kép milyen funkciót fog betölteni a tulajdonosnál, ami ebben az esetben nyilvánvalóan egy megerősítő, életet jobbá tevő, önbizalmat sugárzó funkció volt, továbbá azt kellett még mérlegelni, hogy a modell mennyire képes szembesülni a kíméletlen realizmus ítéletével. Más egy portré funkciója, ha például abból a célból készül, hogy én magam dolgozzam fel általa a saját életem szorongásait, ellentmondásait, vagy ha valakiről egy túlzó kritikus hangvételű portrét készítek azért, hogy kritikát fogalmazzak meg felé vagy róla, például egy politikusról. Vagy ha valaki az élet keménységével kíván szembesülni egy portré által, mert erre is van példa. A portré lehet absztrakt is, de annak értelmezéséhez és befogadásához bizonyos művészettörténeti tanulmányokra is szükség van a legtöbb esetben. Olyan közönségnek, akik nem avatódtak be az absztrakt értelmezés technikájába, általában értelmezhetetlen is az absztrakció, és a művészeti hatást más eszközökkel lehet elérni. Ennek a portrének az esetében a mérsékelten impresszionista, croissantista realizmus, némi hízelgő idealizmussal láthatva volt az a stílus, amelyet megfelelőnek találtam ahhoz, hogy közönsége kapcsolódni tudjon majd ehhez a képhez. Az alkotás során igyekeztem feltárni a modell személyiségét az arcvonásain keresztül és lényegiségének felsőbb frekvenciáit ábrázolni a fizikai megjelenése által. A portré műfajának nagyon érdekes története van. Az etruszkok halottaik arcáról viaszmásolatot készítettek, és ezzel a másolattal őrizték elhunytaik emlékét. Ebből és az idealizáló görög portrészobrászatból alakult ki az ókori Rómában a realista portrészobrászat, mely a portréművészet egyik korai csúcspontja. Az ókori rómaiak előtt szinte minden kultúra alkotói eszményített idealisztikus, a realitástól elrugaszkodott portrékat készítettek. Utánuk viszont a leplezetlenül valósághű portré is egy megragadható, ábrázolható témává vált napjainkig. A portré egyfajta átjárást jelent élet és halál közt. Az arckép jó esetben megőrződik a modell elhunytával is, és mementója marad annak a személyiségnek, akit ábrázol. Ez a motívum egyfajta győzedelmeskedés a halál és az elmúlás fölött. A hatalom egyfajta reprezentációja. Az ábrázolt személy virtuális megidézésének aktusa a portré által, illetve egy személy bűneit és gyarlóságát is képes megőrizni, attól függ, milyen a kép atmoszférája és mit közvetít. Az ábrázolt figura ruházata, kellékei, hajviselete és környezete a korszakot képes jelölni, melyben az illető élt, vagy amivel azonosult, amit fontosnak tartott, vagy hozzáfort. A videóban szereplő kép színei, a figura viselete, hajstílusa, a beállítás és a kompozíció utalásokat tartalmaznak a 60-as, 70-es évek Magyarországának atmoszférájára, melyben a modell élete javát töltötte. A pasztel remek eszköz a portrézásra.
Gyors, változatos, festői és nagyon egyszerűen korrigálható. Spontán és friss hatást lehet vele elérni, nagyon szívesen használom portrék készítéséhez is, mint ebben a bemutatott példában. Ha szeretnél tőlem portrét rendelni, írd nekem a leírásban található e-mail címre. Ha meglátásaid vannak a felvetett témákkal kapcsolatban, írd le a kommentben, és ne felejts el feliratkozni sem. A legjobbakat nektek!